Ákunk már a verkenyen, szagos húsvét reggele, leöntjük a virágot, viszik már a karácsot, szabad a locsolni. Olyan jó! Az öreg! Azt mondja, kicsit megy hátra, megy le. Gyerekek, hogy fogjuk-e? Fordul, Anna, fordul! Fordul alól! Nem arra, ellenkezőleg! Azt mondja, Nem hideg! Jövő, kinyírlak! Kinyírlak! Olyan jó! Nagyon van! Hadd szóljon! Hadd szóljon! Tedd le, tedd le! Mentjél szagos húsvét reggel, leöntjük a világot. Viszi már a karácsot, szabad szabad le! szabad le! Gyere, gyere, gyere! Gyere, gyere! Vidd! Fejére vigyázz! Vigyázz! Várjál, ott, figyelj! Jó vagy! Jó vagy! Jobban nem tudok, mert most keltem. Előítet kicsit! Fordul alól! Olyan menjünk, akkor menjünk a gyerekek! Peti, gyertek! Hozzam! Hozzátok! Várjál, Dávid, megfogom az egyik kezét, hallod? Jó! Úgy! Hadd szóljon! Vigyázz a fejében! Gyere, Fejére, ne fejére! Oké!